Jó napot kívánok mindenkinek! Tisztelettel köszöntöm Önöket! Amikor egy éve utoljára itt láttuk egymást, akkor azzal kezdtem a mondandómat, hogy a Magyarországon esedékes választások előtti utolsó tusnádfürdői találkozón vagyunk. Most azt mondhatom, hogy a Magyarországon megtörtént választások utáni első tusnádfürdői találkozón vagyunk, és azt a jó hírt jelenthetem mindannyiunknak, hogy a választást megnyertük. Sőt, megnyertük kétszer is, hiszen nem csak parlamenti választások voltak, hanem európai parlamenti választások is. És az itt lévők talán teljes körben tudják, október 12-én a harmadik választás is megtörténik ebben az évben, ez a magyar önkormányzati választás lesz, amelynek a magyar államélet szempontjából súlya és jelentősége van. Engedjék meg, hogy a mostani mondandómat a legutóbbi parlamenti választás egy méltatlanul kevés figyelmet kapott mozzanatának fölidézésével kezdjem. Ennek a választásnak az eredményeképpen Magyarországon a kormányzó polgári, keresztény és nemzeti erők, tehát a Fidesz és a Kereszténydemokrata Néppárt a parlamenti helyek kétharmadát szerezte meg. Éppen hogy egy mandátummal. Én emlékszem, évekkel ezelőtt arról beszélgettünk, hogy az milyen szép lenne, a bosszúnak milyen nemes formája volna, ha az történne, hogy a 2004. decemberében a magyar államhatárokon, a mai magyar államhatárokon kívül élő magyarok visszafogadása ellen szavazó politikai erők úgy nyernék el megérdemelt büntetésüket, hogyha egy parlamenti választáson éppen a határon túli magyarok voksaival jönne létre a többség vagy a kétharmad. Jelentem, hogy az a gyanú állít fönt, hogy a politikában mégiscsak létezik egy morális egyensúly. Efelől gyakran van kétségünk, jó okkal, de időnként megerősítést is kapunk. Most például az történt, hogy a határon túli magyarok szavazata és az abból fakadó mandátum kellett ahhoz, hogy kétharmados többsége legyen a nemzeti erőknek a magyar parlamentben. Köszönjük mindenkinek, akit illet, a gondviselésnek, a szavazóknak, a magyar törvényalkotóknak, és végső soron ilyenkor azoknak is meg kell köszönnünk, akik ellenünk fordultak és lehetőséget adtak arra, hogy a jó mégiscsak fölül kerekedjék, mert ha nincs rossz, akkor mégis hogyan tudna fölül kerekedni a jó. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A mai mondandóm azonban nem a választásokhoz kötődik. A levezető elnökünk is úgy mutatott be bennünket, mint rendszerváltókat, és úgy tette ezt, hogy megidézte a rendszerváltást. Ez jól mutatja, hogy a mi nemzedékünk számára a rendszerváltás az a nemzedéki élmény, amihez mindent mérünk, amiből kiindulva mindent értelmezünk, ami körülöttünk zajlik. Ez természetesnek tűnik. Ugyanakkor ma már inkább hátrányunkra van, mint segítségünkre. A rendszerváltás természetesen, mint tapasztalat, rendkívül értékes, mert a politika szemben azzal, amit időnként az ember gondol, nem spekulatív műfaj, hanem tapasztalati, tényekből, tapasztalatokból kell fölépíteni. És ma már a helyzet úgy áll, hogy persze ez a tapasztalat értékes, de időközben egy ugyanolyan jelentőségű változás történik a világban, mint amilyen a rendszerváltás élménye volt. Ezért a feladat intellektuálisan, ami előttünk áll az, hogy a jövő megértése és a jövőbe vezető utak kijelöléséről szóló viták kapcsán a rendszerváltást csak mint tapasztalatot, de többé nem mint referenciapontot használjuk, sokkal inkább a 2008-ban nyilvánvalóvá vált nagy pénzügyi, világgazdasági, világkereskedelmi, világhatalmi, világkatonai erőátrendeződést tekintsük kiindulópontunknak. Ez a feladat, amit el kellene végeznünk. Ebben segítségünkre van, hogy vannak olyanok, akik később születtek, mint mi. És az ő számukra már hosszú évek óta nehézséget okoz, hogy a rendszerváltást tekintsék referenciapontnak, mert aki mondjuk 1985-ben született, az a rendszerváltás 1990-es évben éppen 5 éves volt, neki ez nem az az élmény, mint a mi számunkra,
és ezért a politikai diskurzusokból gyakran azért marad ki, mert nem is érti, hogy mik azok az utalások, amelyeket a jelen és a jövő értelmezésnél a náluk idősebbek megtesznek. Úgyhogy azt hiszem, hogy több haszna is lenne annak, ha most már a rendszerváltást egy lezárt történelmi folyamatnak tekintenénk, tapasztalatok tárházának, és nem pedig a jövőről való gondolkodás kiinduló pontjának. A jövőről való gondolkodás kiinduló pontjának, mert ha jól értem, minden évben az a feladatunk, hogy megpróbáljuk közösen valahogyan megérteni, hogy mi történik körülöttünk, annak a lényegi mozzanatait megragadjuk, és talán megláthassuk ebből, hogy mi fog történni velünk a jövőben. Szóval, ha ez a feladatunk, akkor azt javaslom, hogy röviden emlékeztessük magunkat arra, hogy a 20. században volt 3 nagy világrendszerváltás, az első világháború végén, a második világháború végén és 1990-ben. Ezeknek az a közös tulajdonsága volt, erről talán egyszer már itt beszélhettem önök előtt, hogy amikor ezek a változások bekövetkeztek, szinte egyik napról a másikra mindenki számára világos volt, hogy egy más világban fogunk élni, mint amilyen világban addig éltünk. Mondjuk Trianon után itt ez egész nyilvánvaló volt, de Budapesten is. De a második világháború után is, ha az ember körülnézett és mindenhol szovjet megszálló csapatokat látott, akkor tudta, hogy innentől most egy másik világ kezdődik. És 90-ben is, amikor sikerült a kommunistákat megtörnünk és kiszorítanunk, világos volt az első parlamenti választások után, hogy egy új világban fogunk élni, a berlini fal leomlott, választások vannak, ez már egy másik jövő. Az én mai előadásom kiinduló pontjául szánt állításom az, hogy egy hasonló értékű és súlyú változás zajlik ma a világban. Ennek manifeszté válását, tehát nyilvánvalóvá válását 2008-as pénzügyi világ, de inkább pénzügyi nyugatválságként azonosíthatjuk. És ennek a változásnak azért nem annyira nyilvánvaló a jelentősége, mert az előző 3-tól eltérő módon érzékelik az emberek. Nem volt világos 2008 nagy nyugati pénzügyi összeomlásakor, hogy mostantól egy másik világban fogunk élni. Nem olyan éles a váltás, mint az első 3 nagy világrendszerváltáskor történt, hanem valahogy lassan bomlik ez ki a képzetünkben, és mint ahogy a köd szokta megülni a tájat, úgy lassan ereszkedik ránk az a tudás, hogy ha jól körülnézünk, ha alaposan elemezzük mindazt, ami körülöttünk zajlik, ez egy másik világ, mint amiben 6 évvel ezelőtt éltünk, és ha folyamatokat kivetítjük a jövőre nézve, amelynek persze mindig van valamennyi kockázata, de azért alapvetően indokolt szellemi munka, ha ezt megtesszük, jól látjuk, hogy a változások még erőteljesebbek lesznek. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, csak annak érdekében, hogy ennek a változásnak a mélységét illusztráljam, mindenfajta rendszerezettség nélkül összegyűjtöttem néhány mondatot, gondolatot a nyugati világból, 1-2 a keletiből is, amely meghökkentő. Ha az ember a 2008 előtti, maradjunk abban, hogy liberális világszemléletből nézi vagy hallgatja ezeket a mondatokat, akkor megdöbben. Ha azonban nem onnan nézi, hanem a mondatokból azt olvassa ki, hogy mekkora utat tettünk meg 6 esztendő alatt a közbeszédben, a témákban, a megfogalmazásokban, akkor ezek a mondatok, amelyeket idézni fogok, segítik annak megértését, hogy micsoda változás zajlik ma a világban. Röviden csak. Amerikában az amerikai elnök többször és visszatérően beszél arról, hogy Amerikát átitatta a cinizmus, és a feladat, hogy az egész amerikai társadalom élén az amerikai kormánnyal harcot indítson a pénzügyi rendszerből származó cinizmussal szemben. 2008 előtt ilyet mondani, az az úriemberek közötti nemzetközi diskurzusból való kirekesztést vonta volna maga után, ráadásul a pénzügyi rendszer sajátosságai miatt még valami stikje is lett volna, ami különösen veszélyessé tette volna ilyen mondatok kimondását. Ehhez képest ezek rendszeresen jelennek meg a mai amerikai sajtóban. Vagy azt mondja az amerikai elnök, hogy ha egy keményen dolgozó amerikainak rendszeresen választania kell család és karrier között, akkor Amerika le fog maradni a világgazdaságról. Vagy az amerikai elnök nyíltan beszél gazdasági patriotizmusról. Olyan mondatokat mond, amiért a provinciális magyar nyilvánosságban ma még botozás és kövezés jár. Például nyíltan beszél arról, hogy a külföldieket foglalkoztató nagyvállalatok fizessék meg méltányos részüket az adóból.
Vagy nyíltan beszél arról, hogy elsősorban azokat a cégeket kell támogatni, amelyek amerikaiakat alkalmaznak. Ezek mind olyan hangok, gondolatok és mondatok, amelyek 6-8 évvel ezelőtt elképzelhetetlenek lettek volna. Vagy hogy tovább menjek. Egy nagy elismertségnek örvendő elemző szerint az amerikai puha hatalom ereje hanyatlik, mert a liberális értékek ma a korrupciót, a szexet és az erőszakot testesítik meg. És ezzel lejáratják Amerikát és az amerikai modernizációt. Aztán a Nyílt Társadalom Alapítvány kiad egy tanulmányt, ez nem olyan régen történt, ahol Nyugat-Európát elemzi. És olyan mondatot ír le, amely úgy hangzik, hogy Nyugat-Európát annyira lefoglalta a bevándorlók helyzetének megoldása, hogy megfeledkezett a fehér munkásosztályról. Vagy azt mondja a brit miniszterelnök, hogy az Európában bekövetkezett változások eredményeképpen sokan ingyen élők lettek a jóléti rendszerek hátán. Vagy az egyik leggazdagabb amerikai, aki ennek az Amazon nevű cégnek az egyik első befektetője, azt állítja, hogy egyre kevésbé kapitalista és sokkal inkább feudális társadalomban élünk, és ha nem változik meg a világgazdasági rendszer, akkor a középosztály el fog tűnni, és ahogy ő mondja, a gazdagoknak vasvillákkal fognak nekiesni. Ezért a fentről lefelé építkező gazdasági modell helyett egy középről növekvő gazdasági modellre lenne szükség. Nem magyarázni akarom ezeket a gondolatokat, csak ide akarom idézni azoknak a gondolatoknak az újszerűségét, amelyről szinte elképzelhetetlen volt néhány év ezelőtt, hogy akár csak nyíltan beszélni lehessen. Vagy hasonlóképpen Amerikából. A fiatal munkanélküliek száma drasztikusan megemelkedett, és ezért a pályák, a jó anyagi helyzettel kecsegtető pályák esetében a jó anyagi helyzettel rendelkező családok gyerekei behozhatatlan előnnyel rendelkeznek. Ezt a mobilizáció hazájában mondják. Vagy mondjak még mást, azt mondja egy másik nagy tekintélyű elemző, hogy az internetet, amit hosszú évek óta a szabadság szimbólumának fog föl a liberális világ, hogy az internetet gyarmatosították a nagyvállalatok. És nem kevesebbet állít, mint hogy a legnagyobb kérdés jelenleg, hogy a kapitalizmus erőinek, vagyis a nagy nemzetközi cégeknek sikerül-e felszámolniuk az internet semlegességét. Tovább megyek. Mondjuk egy szívünknek kedvező, vagy kedves váratlan fejleményt. Az angol miniszterelnök, aki kínosan kerüli mindig, hogy a saját politikai mozgalmát valaha is kereszténydemokratának minősítsék. Kiáll a nyilvánosság elé, és azt mondja, hogy a brit értékrendszer kiemelt része a kereszténység, és a multikulturalizmus ellenére Nagy-Britannia szívében keresztény ország, amire büszkének kell lenni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, vagy, és sorolhatnám tovább, ha megengedik, talán nem is fecsérelem az időt tovább erre. A kérdés az, hogy ez a rengeteg változás, ami körülöttünk zajlik, összerendezhető-e a megértés érdekében egy leírással, megragadható-e mindannak, ami körülöttünk zajlik, a 1-2-3 lényegi mozzanata. Nyilván megragadható, és erről ma nagyon sokan gondolkoznak, és még többen írnak. Számos könyv jelent meg ezzel kapcsolatban. Én egyetlen ilyen világhelyzet magyarázó gondolatot szeretnék most az önök figyelmébe ajánlani. Szerintem a legprovokatívabb és legizgalmasabb kérdés, ami az elmúlt egy évben a nyugati társadalmi gondolkodásban fölszínre került, az a következőképpen összegezhető, szükségképpen leegyszerűsítve. A világban létező nemzetek közötti verseny, a világban létező erőcsoportok, szövetségek közötti verseny egy új elemmel egészült ki. Mert a világgazdasági versenyről eddig mindenki beszélt, a globalizálódás, a gazdaság nemzetközi válása szükségszerűvé tette, hogy erről sokat beszéljenek, írjanak, elemezzenek, ezért a világgazdasági versenynek szinte minden részletkérdését ismerjük. Nagyjából meg tudjuk mondani, hogy egy nemzet vagy egy gazdasági érdekcsoport, akár több nemzetet magába foglaló közösség, mint az Európai Unió, mitől versenyképes a nemzetközi gazdaságban, vagy mitől veszíti el a versenyképességét. Azonban sokak szerint, és én ehhez a csoporthoz tartozok, ma nem ez a fő kérdés. Ez fontos kérdés marad, amíg az ember pénzből és gazdaságból él,
ami a belátható időben nem fog megváltozni, addig ez mindig fontos kérdés marad. De van egy még fontosabb versenyfutás. Ezt úgy fogalmaznák meg, hogy versenyfutás annak az államnak a kitalálásáért, amely a leginkább képes egy nemzetet sikeressé tenni. Miután az állam nem más, mint a közösség megszervezésének módja, amely a mi esetünkben hol egybeesik országhatárokkal, hol nem, erre majd vissza fogok térni, talán a meghatározó mozzanat a mai világban úgy fogalmazható meg, hogy versenyfutás zajlik annak a közösségszervezési módnak, annak az államnak a megtalálásáért, amely a leginkább képes egy nemzetet, egy közösséget nemzetközileg versenyképessé tenni. Ezzel magyarázható, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy ma a sláger téma a gondolkodásban azoknak a rendszereknek a megértése, amelyek nem nyugatiak, nem liberálisok, nem liberális demokráciák, talán még demokráciák sem, és mégis sikeressé tesznek nemzeteket. Ma a sztárok a nemzetközi elemzésekben Szingapúr, Kína, India, Oroszország, Törökország. És azt hiszem, hogy a mi politikai közösségünk évekkel ezelőtt jól érezte meg, jól tapintott rá, talán föl is dolgozta intellektuálisan ezt a kihívást, és ha visszagondolunk arra, hogy mit csináltunk az elmúlt 4 évben, és mit fogunk tenni a következő 4 évben, akkor valójában ez értelmezhető innen is. Vagyis megpróbáljuk megtalálni a Nyugat-Európában elfogadott dogmáktól és ideológiáktól elszakadva, tőlük magunkat függetlenítve, azt a közösségszervezési formát, azt az új magyar államot, amely képes arra, hogy a mi közösségünket évtizedes távlatban versenyképessé tegye a nagy világversenyfutásban. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ahhoz, hogy erre képesek legyünk, 2010-ben és különösen mostanában bátran ki kellett mondanunk egy olyan mondatot, amely szintén az előbb itt megidézett mondatokhoz hasonlóan a szentségtörés kategóriájába tartozott a liberális világrendbe. Ki kellett mondanunk azt, hogy egy demokrácia nem szükségképpen liberális. Attól, hogy valami nem liberális, még lehet demokrácia. Sőt, ki lehetett mondani azt is, hogy valószínűleg a liberális demokrácia államszervezési elvére épülő társadalmak a következő évtizedekben nem tudják fenntartani a világ versenyképességüket, sokkal inkább egy visszaszorulást szenvednek el, ha csak nem lesznek képesek magukat jelentősen megváltoztatni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A dolog az úgy fest, hogyha innen tekintünk a körülöttünk zajló eseményekre, akkor kiindulópontként azt szoktuk választani, hogy az államszerveződéseknek eddig ismertük 3 formáját, a nemzetállamot, a liberális államot és aztán a jóléti államot, és a kérdés az, hogy most mi következik. A magyar válasz az, hogy egy munkaalapú állam korszaka következhet el. Mi egy munkaalapú társadalmat akarunk szervezni, amely, mint az előbb említettem, vállalja annak ódiumát, hogy kimondja, hogy karakterét tekintve nem liberális természetű. Mit is jelent mindez, tisztelt Hölgyeim és Uraim? Ez azt jelenti, hogy a liberális társadalomszervezési elvekkel, módszerekkel és egyáltalán a társadalom liberális megértésével szakítanunk kell. Ezt most csak 2 dimenzióban fogom érinteni, nem akarok belemenni egy hosszabb előadásba, csak érinteni akarom, hogy a dolog súlya látható legyen. A liberális társadalomszervezés kiindulópontja 2 ember közötti viszony tekintetében arra a gondolatra épül, hogy mindent szabad megcselekednünk, ami a másik szabadságát nem sérti. Erre a gondolati eszmei kiindulópontra épült föl a 2010-et megelőző 20 évnyi magyar világ. Elfogadva egyébként Nyugat-Európában általános elvet. Azonban 20 év kellett ahhoz, hogy Magyarországon meg tudjuk fogalmazni azt a problémát, hogy ez egy intellektuálisan ugyan rendkívül vonzó gondolat, de nem világos, hogy ki fogja megmondani, hogy mikortól sérti valami az én szabadságomat. És utána ez nem magától adódik, ezért ezt valakinek meg kell határoznia, el kell döntenie. És miután senkit nem jelöltünk ki arra, hogy ezt eldöntse, ezért folyamatosan a mindennapi életben azt tapasztaltuk, hogy az erősebb döntötte el.
Folyamatosan azt éreztük, hogy aki gyengébb, azt letapossák. Nem valami elvont igazságosság elve szerint dőlnek el a egymás kölcsönös szabadságának elismeréséből fakadó konfliktusok, hanem az történik, hogy mindig az erősebbnek van igaza. Mindig az erősebb szomszéd mondja meg, hogy hol a kocsibejáró, mindig az erősebb a bank mondja meg, hogy mennyi a hitel kamata, ha kell menet közben változtatja, és sorolhatnám tovább azokat a példákat, amelyek egyébként a kiszolgáltatott, gyenge, másoknál kisebb gazdasági véderővel rendelkező személyeket és családokat folyamatosan életélményként érte az elmúlt 20 esztendőben. Erre javasoljuk mi azt, és megpróbáljuk a magyar államéletet erre a gondolatra építeni, hogy ne az legyen a szervező elv, a társadalom szervező elv, ezt nem tudjuk törvénybe foglalni, itt most szellemi kiindulópontokról beszélünk, ne az legyen a magyar társadalom szervező elve, hogy mindent szabad, ami más szabadságát nem sérti, hanem legyen az, hogy amit nem akarsz, hogy veled cselekedjenek, te se tedd azt másokkal. És megpróbáljuk a magyar közgondolkodásban, az oktatási rendszerben, a saját magunk viselkedésében, a személyes példáinkkal erre az eszmei alapra helyezni azt a világot, amit magyar társadalomnak nevezhetünk. Ha ugyanezt a gondolatot megnézzük az egyén és közösség kapcsolatában, mert most egyén és egyén kapcsolatáról beszéltem, akkor azt látjuk, hogy az elmúlt 20 évben a fölépült magyar liberális demokrácia jó néhány dolgot nem tudott végrehajtani. Erről csináltam egy rövid listát, hogy mire nem volt képes. Nem volt képes arra, hogy majd a liberális demokrácia, hogy nyíltan kimondja és kötelezze, akár alkotmányos erővel, a mindenkori kormányokat arra, hogy munkájukkal a nemzeti érdekeket kell szolgálniuk. Egyáltalán vitatta a nemzeti érdek létezésének gondolatát. Nem kötelezte a mindenkori kormányokat arra, hogy ismerjék el a világban élő magyarok nemzetünkhöz, magyar nemzethez való tartozását, és próbálja munkája révén erősíteni ezt az összetartozást. Nem védte meg a liberális demokrácia, a liberális magyar állam, nem védte meg a közösségi vagyont. Most ugyan az ellenkezőjét halljuk, minthogyha egyes vásárlásokra, erre majd visszatérek, mert legutóbb éppen bankot is vásárolt a magyar állam, mintha az a kép rajzolódik ki az értelmezésekből, minthogyha a magyar állam egyre inkább olyan vagyontárgyakat is magához vonzana és közvagyonnak minősítené, amivel túlhalad az Európában elfogadott magatartáson, holott ha megnézzünk, nemrégen közölt a Financial Times egy ilyen nagy listát, megnézzük, hogy az Európai Uniós államokon belül melyik országban mekkora a közvagyon aránya, akkor Magyarország a lista leges-leges legvégén található. Minden országban, talán 2-t leszámítva, magasabb a közösségi tulajdonban tartott vagyon aránya, mint Magyarországon. Tehát nyugodtan vallhatjuk azt az állítást, hogy a liberális demokrácia a többi európai államhoz képest is, velük összehasonlítva is, képtelennek bizonyult arra, hogy megvédje egy nemzet önfenntartásához szükséges közösségi vagyont. Aztán a liberális magyar állam nem védte meg az országot az eladósodástól. És végül nem védte meg a családokat, itt a devizahitelrendszerre lehet gondolni, nem védte meg a családokat az adósrabszolgaságtól sem. Következésképpen a 2010-es választás értelmezése, különösen a 2014-es választási siker fényében vállalhatóan hangozhat úgy, hogy a nagy világversenyben, amely a legversenyképesebb állam megteremtésének, közösségszervezés megteremtésének érdekében zajlik, azt várják le a magyar polgárok a magyar vezetőktől, hogy találják meg, dolgozzák ki, kovácsolják ki azt az új magyar államszerveződést, amely a liberális állam és a liberális demokrácia korszaka után, persze a kereszténység, a szabadság, az emberi jog értékeit tiszteletben tartva ismét versenyképessé teszi a magyar közösséget, és azokat az el nem végzett munkákat, be nem tartott kötelezettségeket, amelyeket felsoroltam, el kell végezni, és tiszteletben kell tartani. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, vagyis, ami Magyarországon ma történik, értelmezhető úgy, hogy a mindenkori politikai vezetés ma arra tesz kísérletet, hogy az emberek személyes munkája és érdeke, amelyet el kell ismerni, az a közösség, a nemzet életével szoros összefüggésben álljon, a kapcsolat megmaradjon, és ez a kapcsolat erősödjön. Vagyis a magyar nemzet
az nem egyének puszta halmaza, hanem egy közösség, amelyet szervezni, erősíteni és építeni kell. Ilyen értelemben tehát az az új állam, amit Magyarországon építünk, az illiberális állam, nem liberális állam. Nem tagadja a liberalizmus alapvető értékeit, mint a szabadság, és hozhatnék még néhányat, de nem teszi ezt az ideológiát az államszerveződés központi elemévé, hanem egy attól eltérő sajátos nemzeti megközelítést alkalmaz. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezek után arról kell beszélnem, milyen akadályokat kell legyőzni ahhoz, hogy ez megvalósulhasson. Könnyen lehet, hogy amit mondok, az evidensnek tűnik ebben a körben. Azonban amikor mindezt politikai programmá és munkává kell emelni, akkor az egyáltalán nincsen így. Én nem sorolom fel az összes akadályt, néhányat fogok csak megemlíteni, még pontosabban 2 ezek közül. Nem is a legfontosabbakat feltétlenül, de a legérdekesebbeket. A hivatásos politikusok versus civilek viszonya. Úgyis az államot nyilvánvalóan valakiknek, az erre fölhatalmazott és megválasztott vezetőknek kell megszervezni és irányítani. Azonban mindig megjelennek az államélet peremén civil szervezetek. Most a magyarországi civil világ egy nagyon sajátos képet mutat. Ugyanis a civil, ellentétben a hivatásos politikussal, az egy olyan személy, illetve olyan közösség, amely alulról szerveződik, saját pénzügyi lábán áll, és önkéntes természetű. Most ehhez képest, ha megnézem a Magyarországon egy civil világot, azt, amelyik a nyilvánosságban rendszeresen szerepel, most a norvég alapkörüli viták ezt fölszínre is hozták, akkor azt látom, hogy itt fizetett politikai aktivistákkal van dolgunk. És ezek a fizetett politikai aktivisták ráadásul külföldiek által fizetett politikai aktivisták. Meghatározható külföldi érdekkörök által fizetett aktivisták, akikről nehéz elképzelni, hogy ezt szociális beruházásnak tekintsék, sokkal inkább indokolt az a fölfogás, hogy ezen az eszközrendszeren keresztül befolyást kívánnak adott pillanatban és adott kérdésekben gyakorolni a magyar államéletre. Nagyon fontos tehát, hogyha újra akarjuk szervezni a liberális állam helyett a nemzeti államunkat, akkor világossá kell tenni, hogy itt nem civilekkel állunk szemben, nem civilek jönnek velünk szembe, hanem fizetett politikai aktivisták, akik külföldi érdekeket próbálnak Magyarországon érvényesíteni. Ezért nagyon helyes, hogy a parlamenti bizottság föl is állt a magyar parlamentben egy olyan bizottság, ami a külföldi befolyás szerzésnek a folyamatos figyelésével, nyilvántartásával és nyilvánosságra hozatalával foglalkozik, hogy mindannyian önök is pontosan tudhatják, hogy az állarcok mögött kik a valódi karakterek. Említek egy másik példát, ami az állam újjászervezésének másik akadálya. Amikor az Európai Uniót szóba hozom, nem azért teszem meg, mert azt gondolnám, hogy az Európai Unión belül ne lehetne egy illiberális, nemzeti alapokon álló új államot fölépíteni. Szerintem ez lehetséges. Az Európai Uniós tagságunk ezt nem zárja ki. Igaz, hogy rengeteg kérdés merül föl, rengeteg konfliktus alakul ki, ezt önök követhették az elmúlt években, rengeteg csatát kell megvívni. De most nem erre gondolok, hanem egy másik jelenségre, amit valószínűleg önök ebben a formában még nem ismerhetnek. Amikor lejárt az Európai Unió és Magyarország közötti szerződés, amely 7 évre rögzítette a pénzügyi kapcsolatot az Unió és Magyarország között, ez idén járt le, és a következő 7 évre szóló új szerződés megkötése került napirendre, ami éppen most zajlik, akkor kirobbant egy vita. És akkor magam elé kellett húznom jó néhány tényadatot, hogy megértsem ennek a vitának a természetét. És mit láttam? Azt láttam, hogy azok az emberek, itt most több száz emberről beszélünk, akik azzal foglalkoznak, hogy az Európai Unióból Magyarországnak járó, tehát nem adományozott, hanem nekünk járó, egy szerződés alapján nekünk járó, gazdaságfejlesztési vagy társadalomépítési források fölött rendelkezzenek, azok a fizetésüket közvetlenül az Európai Unióból kapják. Vagyis Magyarországon egy területen kívüliség jött létre. Aztán kiderült a számokból, hogy a magyar kormányzati szektor juttatásaival összevetve ezek 4-5-szörösek, esetenként 8-szoros juttatásokat jelentenek. Vagyis Magyarország úgy élt 7 éven keresztül, hogy a gazdaság és a társadalom fejlesztésére leginkább rendelkezésre álló, vagy legnagyobb összegben rendelkezésre álló források fölött olyan emberek rendelkeztek, vagy hoztak döntéseket, akiket mások fizettek, és a magyar államhivatásban dolgozók többszörösét kapták ezért a munkáért. Hasonlóképpen
100 forint, ami innen kiment a magyar gazdasági és társadalmi életbe, annak 35%-át el lehetett számolni ugye puha költségre. Tehát ami nem a megcélzott feladattal állt szoros összefüggésben, hanem ahhoz kapcsolódott. Előkészítés, elemzés, tervezés, mindenféle dolog, tanácsadás és így tovább. Most azért alakult ki egy vita az Unió és Magyarország között, mert ezt a rendszert megváltoztattuk, és a kormány döntést hozott, miszerint aki az Európai Uniós pénzek fölött rendelkezik, az ebben az új államkoncepcióban, az illiberális államkoncepciójában, annak magyar állami alkalmazásban kell állnia. És azért a munkáért, amit végez, nem kaphat többet, mint az azonos besorolású magyar közigazgatásban dolgozó ember. És nem lehet 35%-ot elkölteni, 35 forintot 100 forintból puha költségekre, mert ez nem haladhatja meg a 15 forintot a következő 7 esztendőkben. 100-ból legfeljebb 15. Ezek mind olyan döntések, amelyek persze önmagában politikai kérdésként tűnnek föl, de valójában itt most nem egy-egy politikai döntésről van szó, hanem arról, hogy a magyar állam újjászervezése zajlik, szemben a korábbi 20 év illiberális államszervezési logikájával egy nemzeti érdekekből kiinduló állami újjászervezés történik. A konfliktusok, amik elénk kerülnek, azok nem véletlenszerűek, nem butaságból fakadnak, bár időnként ilyen is lehet közöttük, hanem alapvetően egy állam újraépítésének, öndefiníciójának folyamatával szükségszerűen együtt járó viták. Nos, tisztelt Hölgyeim és Uraim, végezetül azt szeretném még mondani önöknek, hogy ha a jövőt tapogatjuk, akkor azt a mondatot kell mondanom önöknek, ami talán kevésnek tűnik majd egy magas hivatalt betöltő embertől, hogy a jövő lényege, hogy bármi megtörténhet. És a bármit elég nehéz definiálni. Megtörténhet az, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy egy szomszédos, Magyarországgal szomszédos állam légterében lelőnek egy utasszállító repülőgépet. Megtörténhet, hogy érthetetlen okból több százan meghalnak egy mondjuk ki lényegében terrorakció következtében. Megtörténhet az, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy az Egyesült Államokban, tegnapi hírt láttam, az Egyesült Államoknak talán a szenátus, az is lehet, hogy a szenátus és a képviselőház együtt úgy döntött, hogy beperli az amerikai elnököt folyamatos hatáskör túllépés miatt. És mikor ennek mögé nézek, akkor kiderül, hogy nem úgy beperli, hanem többször elítélték már az amerikai elnököt hatáskör túllépés miatt. Képzeljék el Magyarországon, amikor a parlament beperelni a magyar miniszterelnököt hatáskör túllépés miatt, és a bíróság el is ítélne. Meddig tudnék én hivatalban maradni, tisztelt Hölgyeim és Uraim? Csak ezeket a példákat csak azért hozom ide, hogy olyan világban élünk, amikor bármi megtörténhet. Még az is megtörténhet például, hogyha a bírósági eljárások végigfutnak, akkor magyarok több 100 milliárd forint értékben visszakapnak olyan pénzeket a bankoktól, amit nem szabad volna tőlük elvenni. Még ez is megtörténhet, tisztelt Hölgyeim és Uraim. Ezzel csak azt akartam jelezni, hogy az események pontos, vagy megközelítőleg pontos előrejelzése is szinte lehetetlen. Megtörténhet az, hogy zárásként mondjak egy szintén üdítő példát, hogy a választásokat megnyerő magyar kormányerő meghirdeti, hogy a magyar pénzügyi rendszernek legalább 50%-ban magyar kézben kell lennie, nem államiban, hanem magyar kézben kell lennie. Eltelik 3 hónap a választások után, és úgy lesz. Mert hogy most legutóbb éppen így lett, tekintettel arra, hogy egy olyan bankot, ami soha nem kellett volna egyébként külföldieknek eladni, a magyar állam visszavásárol, és ezzel a magyar nemzeti tulajdon aránya a bankrendszeren belül meghaladta az 50%-ot. Most már csak az a kérdés, tisztelt Hölgyeim és Uraim, de itt a válasz nem engem illet, hogy egy ilyen helyzettől, amikor bármi megtörténhet, félnünk kell, vagy inkább ez bizakodással kell, hogy eltöltsön bennünket. Miután a világ mostani rendje nem éppen a mi szájunk íze szerint való, ezért én azt gondolom, hogy inkább gondoljuk azt, hogy a bármi megtörténhet korszaka, ami most előttünk áll, bár sok bizonytalanságot hordoz, baj is lehet belőle, de legalább ennyi lehetőséget és esélyt is tartogat a magyar nemzet számára, tehát félelem, begubózás és visszahúzódás helyett bátorságot, előretekintő gondolkodást, észszerű, de bátor cselekvést javaslok a Kárpát-medencei magyar közösségnek, sőt a világban szétszóródott teljes magyar nemzeti közösségnek. Könnyen lehet, miután bármi megtörténhet, hogy eljön a mi időnk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!